mondja, ezt nem lehet, ő meg röhög, figyeld meg. Fél perc múlva kész az egész, a rendszer sír, de ő nevet még. Őrült műszak királynő, hangos, vad és veszélyes nő. Ha belép, megáll a tér, utána már semmi se ugyanazért. Bolond, de mindenki bírja, a félbrigád csak miatt a sírma. Ha elmegy, üresebb lesz a hely, kevés ilyen őrült ember kell. A pletyka nála gyorsabban terjed, két mondattal szétszedi a termet. Ha jó kedve van, mindenki él, ha rossz, inkább mindenki fél lagdél. Amikor baj volt, tényleg nagy, ő maradt ott, nem futott csak. Hangos szív, kemény páncél, az ilyen ember ritkán jár még. Őrült műszak királynő, hangos, vad és veszélyes nő. Ha belép, megáll a tér, utána már semmi se ugyanazért. Bolond, de mindenki bírja, a félbrigád csak miatt a sírma. Ha elmegy, üresebb lesz a hely, kevés ilyen őrült ember kell. Vagy másik helyen veri az asztalt, mások kapják a napi vihart, de itt marad pár sztori utánad, meg pár idegroncs kolléga nálad. Őrült műszak királynő, nem voltál soha átlagnő. Ha egyszer visszanézel még, itt mindig lesz egy üres szék.